Könnyű, változatos körtúrára indulunk a Pilisborosjenő környéki hegyekbe. A séta csúcspontjai az Egri csillagok című film díszletéül szolgált Egri vár romjai és a Teve szikla sziklaformációi. Túránkat a solymári vasútállomástól kezdjük, és ide is térünk majd vissza. Gyalogtúránk jól jelzett turista utakon, ösvényeken kevés szintkülönbséggel történik. A külső vasútúton haladva átkeltünk az Aranyhegyi patakon, majd először a solymári brit katonai temetőhöz gyalogoltunk. És akkor rátérünk a Mária túraútvonalra. A 10-es főút mellett található katonai temető egy kisebb, gondozott hadisíremlékhely, amely a II. Világháború során elesett brit és brit nemzetközösségbeli katonák nyughelye. A sírkertben összesen 7 nemzet 200-nál több katonája, 128 angol mellett, 6 kanadai, 13 ausztrál, 6 új-zélandi, egy francia, 20 dél-afrikai és 37 lengyel nyugszik. A katonák főként hadifoglyok voltak, akiket a visszavonuló németek kényszermunkára hurcoltak el, majd a harcok során haltak meg vagy kivégezték őket. A sírok egységes fehér sírkövekkel vannak jelölve, rajtuk a katonák neve, rangja és alakulatuk neve látható. A hely nyitvatartási idő nélkül, szabadon és díjtalanul látogatható. A temető után a Háziréti horgásztó felé indultunk a 10-es főút mentén. Az oda vezető Murvás úton jobbra fordultunk. A hídon átkeltünk a Háziréti patakon, majd balra fordultunk a zöld sávjelzésű gyűlőútra, amely az utolsó háznál ért véget. És akkor innen balra fogunk fordulni. Csak lassan, Balázs. Hát itt ilyen zöld túraútvonalon megyünk. Balázs éppen gondolkodik, hogy merre menjünk, de szerintem arra fölfele kell menni. A zöld sáv és a Kék Mária út turista jelzésein folytattuk utunkat, de egy barátságtalan katonai területre tévedtünk. Éppen egy ilyen katonai bázisra aggattunk, úgyhogy szerintem rossz úton járunk. Igen, látsz valamit, Balázs? Katonák? Akkor vissza kell menni, mert ezek még leülnek minket. Gyere visszafele! De szép vagy. Hova igyekszel, bogárka? Visszatértünk a Füves útra, és bementünk az erdőbe, ahonnan már tovább kalauzoltak a zöld jelzések. Pár lépés után azonban elágazáshoz értünk. Hát megint 2 út van előttünk. Jobbra van a zöld túra és a Mária útvonal, és balra is. Na mindjárt kiderül, merre kell menni. Na Balázs, merre kell menni, megvan? Arra, oké. Zöld jelzés, Mária útvonal. Megyünk tovább. Jobbra a K-keresztjelzésű út torkollik be, ezen az úton fogunk majd visszajönni. Mi most a baloldali zöld jelzésű utat választjuk, mely a Solymári völgy szélén leföl hullámozva halad északkeletnek, szép fenyvesben, olykor hatalmas sziklák mellett. Hát ilyen vadregényes tájakon megyünk. Tovább. Balra az árkon túl a honvédség harcászati bázisa látszik. Hát itt van a laktanya. De nincsenek itt katonák, Balázs. Úgyhogy mehetünk tovább. A dzsungelszerű környezetben egy rozoga, lezárt függőhíd vezetett oda valamikor a völgyön keresztül. Balázs, itt a katonai terület. Nézzünk már oda, mi van ott. Itt lesz valami. Aha. Itt a szakadék fölött volt szerintem egy híd. Csak nincsenek benne a pallók. Biztos katonai híd volt. Nyitva van az ajtó. Figyeled? Hát igen. Nem megyünk át, csak ez itt van.
Közeledünk a Jenői torony felé, csak néha vannak ilyen kisebb-nagyobb akadályok, de nem nagy akadály. Balázs úgy döntött, nem bújik át, hanem körbe megy. Csak nem van egyszerű, úgy látszik. Na mindegy, én átbújok. Megint felfele kell menni. Nem könnyű az élet. Valahol itt van a Jenői torony, mert van egy pár szikla itt, de az igazi az beljebb van. Gyere Balázs, itt van a Jenői torony! Csak gyere! A fenyőfák között az egyik legérdekesebb alakzat a Jenői torony nevű szikla, amelyre most fel is mászunk. A Jenői torony a Pilis egyik jellegzetes szikla alakzata. Solymár és Pilis-Szent Iván közelében, a Kecskehegy oldalában található. Körülbelül 25-30 méter magas. A tetejéről szép panoráma nyílt a környékre, a Pilisre és a Budai-hegységre. Hát itt megyünk a vízmosásos földúton, az Egri vár fele. A következő elágazásnál a baloldali vízmosásos földutat követtük, hegynek felfelé, melyen körülbelül 300 métert haladva megpillantottunk egy a cserjésben magasodó műromot. Az útról jobbra ágazik le az a bekötőút, amely az Egri csillagok című kultikus film díszletének romjaihoz vezet. Itt forgatták 1968 nyarán a Gárdonyi Géza regénye alapján készült, több ezer statisztát felvonultató látványos film csatajeleneteit. A film elkészülte után a vár magára maradt, így az ember és a természet mára igencsak romossá tette. Amileg rátértünk az országos kék túra útvonalra, csak éppen nem látunk semmi jelzést. Most vagy erre kell menni, vagy arra, de szerintem erre. Az országos kék túra útvonalon folytattuk utunkat, amely a széles útról hirtelen jobbra letért, egy szűk ösvényen haladva. Egy széles mező látványában gyönyörködve lenéztünk, és már meg is pillantottuk a Teve-szikla jellegzetes formációit. De most lemegyünk a Teve-sziklához, ugye? Oké. A Teve-szikla környékének világa igazi vadnyugati hangulatot idéz, ahogy a függőleges sziklafalak ragyognak a szikrázó napsütésben. Az erodálódott dolomit-tornyok jellegzetes alakjuk miatt kapták a Teve nevet. Bizonyos nézőpontból nézve a sziklát valóban kivehető a Teve alakzat. A hely függőleges sziklafalai és a bennük lévő üregek az egykor itt folyó bányászat hírtanúi. Visszatértünk a kék túra útvonalra, majd rövidesen egy legelő mellett balra megnyílt a táj, és szép kilátást tárult elénk a kevélyek vonulatára. Na ismét rátértünk a kék túra útvonalra, és itt láthatjuk a kevélyek vonulatát, nagy kevély, ezüstkevély, kiskevély, Pilisboros Jenő a hegyek tövében. És itt egy vadászles. Na, megyünk tovább a kék túrán. A kék jelzéseket követve a Pilisboros Jenői tanösvény egyik táblájára figyeltünk fel, amely a Vendelhegyi Kálváriára irányított. Ja, az a tanösvény.
utunk beért Pilisboros Jenő házai közé, ahol a Határ utcán végig a falu szélén haladtunk, majd jobbra betértünk az Erdő utcába, és pár méter után ismét bementünk az erdőbe. Visszaindultunk kiindulási pontunk felé, a kék kereszt jelzésen. Fiatal erdőben vezetett az ösvény, amely egyre vadabbul lejtve ereszkedett egy árokba, a Balázs lépcsőhöz. Na Balázs, ez itt a Balázs lépcső. Fele megy az út. Na mehetünk le a Balázs lépcsőbe. Mennyi? Nem van meredek ez. No, hajrá! Nem megy? Miért? Na. Dehogy is nem meredek ez. Ne hülyeskedj már. Nem meredek. Foglak. Gyere, gyere! Kereszteztük az árkot, és szintén egy hosszú és meredek lépcsősoron ki is jöttünk belőle. Na, Balázs elindult a Balázs lépcsőn, ami kicsit meredek, de legalább lépcső van. Nem mersz a lépcső lemenni? Hát ez lépcső. Na, Balázs felmegy a Balázs lépcsőn. Amint látjuk, a felfelé út már nagyon megy Bazsinak, mintha 1000-szer ment már volna fel. Na most meg egy jó 500 métert kell gyalogolnunk, és kiérkezünk oda, ahol elindultunk. A kék kereszt jelzésen folytattuk a kirándulást, amelyen 1,5 kilométer kényelmes séta megtétele után visszaértünk a zöld turista jelzésű útra. Na, ismét itt vagyunk a Zöld túrán és a Mária úton. Nem soká kiérünk. Na, innen indultunk. Arra fele, ugye? Arra fele mentünk. De most már erre megyünk. Erre megyünk. Még egy kört akarsz menni? Persze, most már megyünk a Horgásztó fele, Solymár fele. Itt balra fordulva indultunk vissza a solymári vasútállomáshoz, és értünk vissza a kiindulási pontunkra. Mai napi kirándulás véget ért. Viszlát!